Aztán nyilván a fele gondolta, hogy itt igazából már lengettük. Úgy voltunk vele, tök jó, hogy ott vagyunk. Egy kört megérünk, aztán jönünk haza. Nyugtattam is a többieket, hogy nyugi-nyugi, egy adásról van szó. Aztán bejutott az előjöttővel. Mondtam, hogy jó, már biztos kitesznek minket, higgyétek el, ennyi volt.
És ha már